mindig is érdekeltek a gyógynövények. Tanári pályafutásom alatt is mondjuk még ezt a szeretetet valamennyire értékesítettem a didaktikai munkámban is. De amikor aztán jött a 90-es változás, akkor lehetőség nyílt arra, hogy hát legálisan is porondra lehetett lépni. És mikor pedig nyugdíjba mentem, azt hittem, hogy nyugodtabb életem lesz, de annyira mondjuk ez a gyógynövények iránti szeretet annyira megszállt, hogy sokkal többet dolgozom, mint amikor még katedrán dolgoztam. Úgy kicsibe, családi szinten hát készítettem gyógyteákat, meg szomszédnak, meg ismerősöknek, de a legalitás azt jelentette, hát először is, hogy le lehetett vizsgázni. Tehát posztgraduális képzésben megkaptam a farmakognózia és a fitoterápia diplomákat. Azt nem azért mondtam el, hogy ezek olyan őrült nagy sikerek, hanem ezek a papírok, ami alapján én ezt a szakmát gyakorolhatom. A listámon van mintegy 120 gyógynövény, amiből általában 80-at sikerül begyűjteni egy évben. A többi az azért nem gyűl be, mert vagy más vidékeken élő növényekről van szó, vagy oly ritkán kérik azt, bár azt is illene, hogy begyűjtsem, de arra nem nincs lehetőség. Na most ezekből, hogy milyen termékek készülnek, hát a termékek lényegében elméletileg végtelenek lehetnek, hogy azt a 80 gyógynövényt abból kiválogatom az illető betegállapot kezelésére valókat, ugye, hogy azt hogyan kombinálom, mennyit, hogy ez végtelen lehetőség. Na most a termékek, hát mondjuk van pillanatnyilag 32 olyan tejakeverékünk, amely ügynös standard. Tehát azt mindig egy megadott recept szerint készítjük, bizonyos betegállapotok kezelésére. Aláhúzom, nem gyógyítására. Mert se én, se az orvos nem gyógyít, mert ugye medicus curat, naturam sanat, ugyebár ősi mondás, az orvosokra vonatkozik, akkor rám még inkább vonatkozik, hogy mi legfeljebb kezelünk beteg állapotokat, amit orvos állapít meg, nem mi, mert nem vagyunk orvosok. Amik még nem látszanak, de ezek a palántok, amiket majd ki fogunk terepíteni. Itt van a hát ezek mondjuk most már illene, hogy kijöjjenek, ha megöntözöm és egy kicsi meleg lesz még az elkövetkező napokban, akkor mindegyik kijön itten. Ezek itten palánta nevelés folyik, tehát eltettük össze a magokat. Vannak olyan növények, amelyek azt szeretik, hogy a telet a talajba, a mag a talajba töltse, és akkor fejlődik szépen ki. Hát itt valami még látszik, hogy ott kezdenek fújni, ez éppenséggel a macskamenta, amely egy nagyon kellemes aromájú, ízű gyógynövény, és ezt lehet használni valamennyi gyógyteja ízének jobb átételére. De egymagában is van egy nyugtató hatása, viszont nálunk egy alapelv, hogy a gyógytej az legalább elfogadható legyen, de többnyire inkább élvezhető. És ez főleg a gyerekeknél nagyon fontos, mert a gyereket, ha agyonverjük, se fogják meginni azt a teát, ami rossz ízű, ugye? Tehát azért arra kell törekedni, és ezt nagyon jó meg lehet valósítani, mert beteszek 10% ilyen aromás növényt, ami a hatás nem hogy rontja, hanem sok esetben még hozzájárul a hatáshoz. És akkor egy kellemes ízű tejáról van szó. Életkoromnál fogva is most már én nem tudok azon gondolkozni, hogy egy nagy vállalkozást csinál, üzletet, stb. Egyrészt. Másrészt, hogy mi ezt úgy csináljuk, hogy szeretünk szóba állni azzal, aki idejön valamiért. És itt elsősorban az a lényeg, hogy hozzon egy orvosi papírt, egy diagnózist, egy magyarul korismét, amit az orvos megállapít, azt mondja, hogy ennek egy enterokolitis van ennek a betegnek. Én azt tudom, hogy mit jelent, és akkor tudom körülbelül, nem körülbelül, pontosan, hogy arra milyen teát adhatok. Azt is megnézem, hogy milyen gyógyszereket írt fel az orvos, az kompatibilis vagy nem kompatibilis. Tehát ez mondjuk én, tehát nem nagy képviségből mondom, de mondjuk ez a szakmai, tehát ez a szakszerű munka. Na most
Én azt nagyon szeretném így csinálni, de ez nyilván ennek van egy olyan korlátja, hogy hát egész nap nem lehet, hogy... Tehát akik jönnek, én mindenkit fogadok, de azért amikor egy nap 30-an vontak, és amellett pedig kell gyűjteni, és preparálni, és termeszteni, egy kicsit nehéz. Persze mindenki felteszi azt a kérdést, hogy még meddig bírok. Nem tudom, erre nem tudok választ adni. De egyelőre így van. Aztán itt lesz csombor, ami a fűszerekbe jön, aztán itt zsája fog kikelni. Azt hiszem ennyi van, hát itt van egy néhány ilyen elfajzott ilyen levendula. Hát ez nem éppen az ős hazája, mert ugye mediterrán növény, a szegény meg kellett szokja azt, hogy itt síkba vagy alkalmazkodik, vagy elpusztult. Nem pusztult el, hál' Istennek. Ha lett volna hó, akkor biztos, hogy megmarad, de így nem volt mondjuk olyan kegyetlen tél, tehát ez most látszik, hogy már kezdett zöldülni. Nagyon sok betegség esetében keresnek meg. Azért mondom sajnos, mert az emberekben nyilván egyre többször van az a remény, hogy idézőjelben mondom, a füves ember az mindenható és mindent meggyógyít. Hát ez merőben nem így van, természetesen. Sajnos nem így van. Van egy csomó olyan betegség, amit gyógynövényekkel nem lehet jobbá, szóval a gyógyulás felé vinni. De rengeteg olyan van, amit lehet. És itt mondjuk van egy olyan eset, amikor azt mondom, hogy az orvos által felírt gyógyszer mellett, mint adjuváns kezelést javallunk ilyen-olyan gyógynövénykeverékeket, tejákat, gyógytejákat. Olyan is van, amikor egymagában egy gyógytejakeverék megoldja azt a betegállapotot, tehát a gyógyulás felé viszi. Ilyenre is van példa. És van sajnos olyan, amikor azt mondom, hogy uram, hölgyem, nagyon sajnálom, nincs. De olvastuk nem tudom melyik könyvbe, és láttuk azért, mert interneten, akkor tessék máshoz menni, aki azt írta, vagy feltette az internetre, mert én azt nem hiszem, hogy azt meg lehetne oldani. És az ilyen ember akkor egy kicsit csalódottan megy el, viszont én nem vagyok csalódott, mert tudom, hogy nem vertem át legalább. Mert az, hogy valakinek adni valamit, amire előve tudom, hogy úgysem lesz jó, az enyhén szólva nem tisztességes. Ezek most még nagyon gyakran, de ezek a tulipánok, amikor kezdenek nyílni, akkor itt egy olyan 250 tulipán szépen virágzik, aztán utána jönnek mások, ugyebár. Tehát a dísznövényeknél jó, hogyha az ember úgy csinálja, hogy legyen meg az úgynevezett egymás utánisága, a szukcesszió. Hogy elment ez, akkor jön egy másik. Tehát ne legyen az, hogy a kert adott esetben üres, mert lecsengett az egyik dísznövény. Na, hát ezt nem könnyű megvalósítani, de nagyjából még ősszel is jön az őszi rózsa, és akkor aztán azt kapja el a fagyhalál, és azzal befejeződött a ciklus, és a következő évben, hogyha még élünk, akkor kezdjük előről. Az étkezésnek van egy kulturális oldala, tehát ahogy ízlésesen kell öltözni és viselkedni, úgy valahogy a táplálékunkat is úgy kell összeállítsuk, és hál' Istennek, hogy az ember mondjuk az ősember óta kialakított egy táplálkozási kultúrát, ami egy nagyon szép és jó dolog. Most ennek mi szeretünk hódolni, na nem az, hogy mindig nem tudom milyen, de nem 12 fogásos asztalokról van szó, dehogy is, mert nem is engedi az időnk. De amit készítünk, az legyen ízletes, legyen egészséges, és ebben a fűszereknek nagyon nagy szerepe van. Hát azt nem mi találtuk fel, hát gondoljunk a rómaiakra, hogy micsoda fűszereket használ, de gondoljunk a kínaiakra, az indiaiakra, ugye, akik már ősidők óta micsoda fűszerkultúrát alakítottak ki. Na most hát ezt mi próbáljuk egy kicsit úgy nem utánozni, hanem mi is így alkalmazni, de főleg a hazaiakat. De nem azt mondom, hogy nem használunk, mit tudom én, szegfűszeget, mert csodálatos, vagy kurkumát, vagy mit tudom én, szerecsendiót, ugye, ezek csodálatos fűszerek, de azért a nálunk lévők is nagyon-nagyon jók, és mi ezeket termesszük, amit csak lehet, vagy begyűjtjük, mert van, ami a természetben is nő, például a borsikabogyó, ugyebár, vagy a szurokfű, a spontán flórában is megvan, nem kell elmenni Spanyolországba, hogy oregánot vegyünk, mert az itt az erdő szélén megterem nálunk, és sokan nem tudják, hogy az ugyanaz a növény. Tehát azért szeretjük azt, és akkor az étkeink nyilván, hogy hát, finomabbak, nagyobb gasztronómiai élményt jelentenek, és miért ne legyen az embernek egy ilyen élményes, egy gasztronómiai élmény. Tényleg egy ismert fűszerkeverék ez, amit csinálunk. Egyébként ez sem titok, mert a csomag hátoldalán ott van az összetétele. Hát
Viccesen szoktam mondani, mikor jönnek olyanok, akiknek fogalmuk sincs, hogy mi az, hogy főzés és konyhakultúra. Ugye tessék mondani, ez mire való, csak azt szoktam mondani, hogy a krémes bélesen kívül mindenbe. Na hát persze ez csak viccnek való. Tehát elsősorban húsételekben, mindenben megy. A gombaételekben nagyon megy, pizzán nagyon megy, és a húslevesbe is nagyon megy. A többit azt mondom, hogy egy jó háziasszony az nagy művész, és nagy fantáziával bír, és próbálja ki, és hogyha nem fogják megenni, akkor biztos ne ismételje meg. Az nem sok van, hideg az van. Hát az van, mert itten mondom a 80 növénynek a keveréke. Hát ez úgy néz ki, hogy itt van egy raktár, ami most már nagyon kezdett üresedni, mert a szezon vége úgymond. Mi ugye hát olyan rendszer szerint dolgozunk, ugye, hogy szervrendszerek szerint. Hogy azt mondjuk emésztőkészülék, a járulékos mirigyei, a máj, ugyebár az epe, akkor a légzőkészülék betegségei, a keringési készülék betegségei, metabolikus betegségek, a cukorbetegség, húgyúti fertőzés, prostata, stb. Nem a szép hölgyeknek a prostata, hanem a férfiaknak majd 70 év felett. Na, ez szerint készítünk, hát most elég foghíjas, mert van, ami már kiment növény, és még nem jött be az új. Bár így szeretnénk mindig, hogy egy picit a tavaly és az idei így fedjék egymást. Nem kell sokat visszamenni, mert 100 évvel ezelőtt még rengeteg olyan falu volt Erdélyben, ahol nem volt se orvos, se gyógyszerész, vagy igen, messze voltak ők. És akkor mire voltak, mire kellett hagyatkozzanak? Egy bábasszonyra, vagy egy javasasszonyra? Azért mondom azt, mert többnyire a gyengébbik nem, bocsánat, a szebbik nem művelte ezt, ugyebár, de férfiak között is voltak úgynevezett gyógyítók. És azok eleget tettek empirikus módon a gyógynövényekkel elsősorban, adott esetben babonásan, szenes vízzel is gyógyítottak, úgymond, tehát kezeltek. Ez legfeljebb placebo hatás volt. Tehát itt mondjuk az embereknek nem idegen az, hogy a gyógynövényeket használják. És mindig azért imádkozok, hogy ez maradna meg, mert nyugaton látjuk, hát én voltam és láttam, szóval, vagy ide jönnek, hát annyira fogalmuk sincs az egészről, és mikor itt meglátják, hogy mi mit csinálunk, hát az még létező, hát mi nálunk nem. Egészséggel kapcsolatos dolgokba már először is elfelejtették, vagy kihalt az ösztönös ráérzés. A régi embereket nem tanították arra, például a háziasszonyt, hogy hogy kell télen és hogy kell nyáron főzni. Ezt ők ösztönösen tudták, hogy télen minél zsírosabban, nyáron minél könnyebben, ugye ezt tudták, és még rengeteg mindent tudtak. Most ez nyilván, hogy a civilizáció előreadásával ez eltűnt. Ezt el kell fogadni, ez így van, de azért nem szabad azt megtagadni, hogy azok az ősi dolgok, azok, hogy nem kellene, azok ma is éljenek. Párhuzamosan azzal, amit a mai világ hozott. Az, hogy a szintetikus gyógyszer a jó, vagy a gyógynövény jó, vagy ilyen kérdéseket így feltenni nem szabad. És ezt mindig a tanfolyamokon és az előadásomon nagyon messze menően szeretem tisztázni, hogy mind a kettőnek megvan a helye. Tehát a gyógynövényterápiának, a fitoterápiának egy jól meghatározott helye van. Nem több, nem kevesebb, mint a többi terápia. Tudni, terápia rengeteg van. Hát most már mondjuk aromaterápia, és lovasterápia, és hidroterápia, és fizioterápia, annyiféle terápia van. Mindegyik egy bizonyos szakterületet fed. És mindegyiknek van létjogosultsága, csak az a baj, amikor előnybe helyezi egyik a másikkal szembe magát. Tehát azt nem szabad mondani, hogy csak a burjánban hiszek, és a gyógyszerekben nem, mert adta az orvos, és hánytam tőle, vagy nem lettem jó. Hát nem lett jó, mert azért, mert annak volt valami oka, de az nem azért, hogy az nem jó. Ez sem titok, hogy mi van benne, csak én erre nem írtam rá, mert az étkezési teás, annyit teszünk bele, amennyit akarunk, és stb. Ez nagy részt Shelley. Nekem az lenne a legnagyobb öröm, hogyha minél többen nekifognának, és egy bizonyos fitoterápiai képzés után szűk körben, ha családi szinten, nem vállalkozást értettem, hanem hogy mondjuk lenne egy gyógynövényházi patika, és azt feltöltenék
15-20 gyógynövényfajjal, és azt tudatosan alkalmaznák. Ez egy nagyon-nagyon jó dolog lenne. Nem akarok szembe menni a gyógyszeriparral és a, mit tudom én, ahogy mondják, a gyógyszermaffiával, stb. Ez egy más téma, de minden esetre talán itt a mi kicsi pátriánkban, Erdélyben nagyon kívánatos lenne, sőt mondjam azt, hogy Kárpát-medencében, hogy nagyon jó értelemben mondom, hogy csináld magad mozgalom legyen. De ezt nagyon jó értelemben vigyázzunk. Nem arról van szó, hogy öngyógyítók legyünk és az orvost kizárjuk. Nem erről van szó. De nagyon idézőjelben mondanám, hogy csináld magad.